Szép jó estét kívánok mindenkinek, vagy reggelt, vagy napot, teljesen mindegy, hol tartózkodó ezen a bolygón. Vanta Kivica vagyok, és Isten áldjon mindenkit, aki itt van ma este élőben velem. Hát beindultam a videókkal, mert ugye amíg nem történik ez a világon úgy Isten igazából semmi, ami a pénzügyeket úgy mozgatja, és ilyen állandó semmi, tehát ilyen semmi mozgás nem volt, hanem csak a félelemkeltés a tévébe. Addig nem csináltam videókat, mert nem éreztem, hogy bármit is igazából tudok mondani, és attól, hogy figyelem, hogy mi történik, egyszerűen nem bírom ki, hogy az olyan videókat, ami engem nagyon megfognak, hogy arról ne beszéljek. Tehát meglátjátok, ennek a videónak is érdekes a vége felé, amit mond. A Mark Moss régóta nem fordítottam, de ezt most szerintem iskolákba kéne oktatni, tehát és bemutatni mindenkinek, hogy végre az egész bankügyi rendszer teljesen lelepleződjön. Tehát ez a angol nyelvben nagyon jó szó van, kár, hogy magyarul nem jó hangzik, de angolban nagyon jó hangzik, ugye a banksterek, ugye, csak egy betűt kellett kicserélni, de mindannyian tudjuk, hogy miről van szó. Nem fogom túlzásba vinni most itt ezt a bemutatást. Tudjátok mit? Elindulom, fordítok, és utána beszélünk egy kicsit, hogy mi történik, és hihetetlen, ugye a múltkori videóban azt mondtam, hogy én júniusra $40,000 várom a bitcoint, vagy fölé. Hát itt érdekes dolgok történnek azóta. Azért fogom elmondani, mert nem azért, mert na mindegy, majd ha eljutunk oda, akkor majd folytatom, jó? Will this banking collapse be worse than 2008? Now, unless you've been asleep or dead, you know. Tehát ez rosszabb lesz, mint 2008-as pénzügyi válság, a mostani? Hát nem, akkor, hogyha alszó vagy, halott vagy. Know that the US banking system collapsing. Tehát azt tudnotok kell, hogy az egész amerikai pénzügyi rendszer összeomlás szélén van. Hanging on by a thread with the largest bank collapse since 2008. És 2008 óta ugye most a legnagyobb bankcsőd következett be. Second largest ever, and several other banks. Tehát második legnagyobb valaha. Going down at the same time. És ugyanebben az időben még egy pár bank ugyanúgy csődöt mondott. The lines at the banks of people pulling their money out. Tehát az emberek állnak sorba, veszik ki a pénzüket. Around the United States and even Europe forced the Federal Reserve, the US Treasury, the FDIC, and even the US President to come. És mindenki próbálja menteni a pánikot, tehát láttátok, felsoroltam mindenkit, a Powell-tól kezdve a Janet Yellen-től egészen a Bidenig. And take action immediately. But is it too little, too late? De nincs véletlenül egy kicsit túl késő? In this video, we're going to look at why exactly these banks are collapsing. Tehát ebben a videóban én szeretném megmutatni nektek, hogy miért mennek csődbe ezek a bankok. What magic tricks the Fed just pulled to try to fix things. És milyen mágikus trükköt húzott elő a Fed, hogy helyrehozza a dolgokat. If this can even be fixed, the great risk you could be on. És hogy egyáltalán lehet ezt helyrehozni, és hogy mi az a nagy rizikó, amiben vagy And te. how to protect yourself. És hogyan bírod megvédeni magadat ettől. And what this all means. És mit jelent ez az egész If számodra. you have money in the bank, which you most likely do, you need to watch this. So let's go. Ha pénzed bankokban van, és többi valószínű, akkor meg kéne nézned ezt a videót.
All right, welcome back. If you're new to the channel, my name is Mark Moss, and of course I make these videos to change the way you think of. És ugye, tehát ő is egy olyan ember, aki csinálja ezeket a videókat, hogy megváltoztassa a gondolkodásodat a pénzről, a befektetésekről, meg mindenről. Ugye ő is megtehetné, hogy nem csinálja ezeket, és éli az életét. És ugye sokszor kérdezik tőlem is, hogy én is miért nem hagyom már az egészet ugye a francba, tehát már bírok valójában utazni, ahova csak akarok, és csinálni, amit akarok, és ez igaz, de mindig van valamilyen cél. És egy célt, ha el akarsz érni, akkor azért meg kell dolgoznod. És számomra ugye ez nem munka, ez tulajdonképpen egy hobbi, és én úgy érzem, hogy az a sok ember, aki várja, hogy megjelenjenek a videóim, tartozok nekik ennyivel. És tulajdonképpen azok meg, akik nem szeretnek, azok nem is tudom, hogy miért nézik a videóimat. Tehát akkor inkább nézzék a Győzikét, meg a nem tudom milyen show-kat. Nem kell ezt nézni, tehát semmi sem kötelező. És ugye tudjátok persze, hogy nem vagyok pénzügyi tanácsadó, tehát nem azért csinálom ezeket a videókat, hogy bármi dolgot megtegyél, mindent, amit megteszel saját magad. Én csak megpróbálom felnyitni az emberek szemét, hogy van másik irány is, máshonnan is lehet nézni a dolgokat, és nem hinni állandóan a doboznak. Na, vagyis most már a lapkának. About money, because man, money is changing really fast, and if you're paying attention to only what they're showing you, you probably don't understand what's going on. Now, és ugye itt nagyon gyorsan változnak a dolgok a világban, és hogyha nem nagyon figyelsz, akkor nagyon nem fogod érteni, hogy mi történik. it's going to be a long video because this is a very deep subject. If you Azt want már the lehet, hogy egy kicsit hosszú lesz ez a videó, mert elég mély a téma. TLDR, right? It's too long, didn't read. Banks are collapsing, and the government's going to bail them out. And if you have money Tehát a bankok mennek tönkre, a kormány próbálja megmenteni, in there, you know, és hogyha neked azért pénz benne a van, risk. And talán remélem, hogy megnézed a there, you videót. can get off this video now. That's the short version. However, I'm going to give you the long version because this is a really big subject and it's changing really rapidly. I've been talking about this coming for months, even years. Ugye én már ezt hónapok óta, de igazából már évek óta mondom nektek, hogy Here it is. It's hogy ez be fog következni, finally happening. és most már valójában kezd élőbe The történni. largest sovereign debt bubble is bursting. I've been A legnagyobb valaha is lévő hitel kezd kipukkanni, talking about this. It's here. And I'm going to be making lots more videos because I'm going to be keeping you up to date on this. és Now, ugye egyre több videót is fogok csinálni, mert akarom, hogy mindenki képben legyen, hogy mi I do want to történik. say, like I said, this is a very fast evolving thing. By the time you watch this, things might have already changed. És azt már annyira gyorsan változik minden, hogy mire nézitek a videót, már lehet, hogy változni So fogok a you'll probably dolgok. see me updating this regularly once a week. Because it's moving so fast, I've been being called on to other podcasts and shows to talk about it. Elég sok helyre hívtak engem, hogy beszéljek erről. I am going to have a live event next week. Jövő héten is lesz egy élő We're going to talk esemény, about amin how this is all részt veszek. evolving and changing, what we're going to do about it. I'm going to do it live because the information is changing so fast. If you want to find out about that live event next week, there's a link down below. You És can ugye a link a check videójában it out. benne It's going to van. be a free event. We'll come hang out. But like I said, I'm doing it live because by the time I Amit élőben record these and fogok get them over to you, the information is changing that fast. If you're not protected, it could be dangerous. All right. És hogyha nem vagy megvédve attól, hogy nem tudod, mi történik, akkor lehet veszélybe vagy, úgyhogy nézzük, hogy mi történik. The largest bank failure since 2008 Tehát a legnagyobb banki csőd just 2008 happened. óta. Of course, we've already heard about this. Silicon Valley Bank, or known as SVB, Tehát a Silicon Valley, tehát a Silicon Valley banknak, ami SVB a jele. collapsed. They had $212 billion in assets. Tehát 212 milliárd dollár van az eszközei között. And the thing that's crazy is how fast this happened. És az őrület, hogy milyen gyorsan történt. Failed in about 48 hours after Tehát tulajdonképpen 36 óra hossza alatt összeomlott. 36 hours here, depends on where you want to put that timetable. About 48 hours it failed, literally just like that. I have a big fund, an investment fund, a VC fund that I advise,
had some money there. They got kind of notified something was happening. They opened up an account at another bank. They put the wire transfer in the same day. I mean, who gets a bank account open? Tehát én tudtam, hogy már bajban vannak, és szóltam egy nagyobb cégnek, és ők próbálták ugye kimenteni a pénzüket, és átutalni egy másik bankra. And wire transfer in the same day. And before the wire could get sent out, it closed. És mielőtt még ez a pénz kiment volna, lezárták. That's how fast it happened. And now the bank is in FDIC receivership. But that's... És ez most tulajdonképpen a Federal, ezt direkt ide beírtam, ez a Federal Deposit Insurance Corporation, tehát tulajdonképpen ez az, ami most irányítja a bankot. Kind of the boring part. Ugye tehát a központi deposit biztosító alap. Why is this bank and other banks failing? And that's what we're going to take a look at because you need to understand what's going on with the plumbing. All right, now, a lot of people are saying, we got to bail it out, we got to bail it out. The Fed has to step in, the government has to step in. És mindenki kiabál, hogy igen, mindenkinek kell, a kormánynak közbe kell lépnie, muszáj megmenteni. Money because contagion. If this doesn't get stopped, it's going to take out more banks. Mert ugye azért kiabál mindenki, meg azért próbálják, mert tudják, hogy jön a dominó effektus, és egyre több bank fog ugyanebbe a helyzetbe kerülni. More banks. Yes and no. And I'm going to explain to you why. Szóval igenis, meg nem is, megpróbálom ezt megmagyarázni. This is a much bigger problem than one bank going to the next. But so far we had Silvergate Bank. Tehát ugye a Silvergate Bank is bajba került. The reason why it failed is very similar to why these other ones failed. So Silvergate Bank failed, then Silicon Valley Bank, SVB, which we're talking about right now. Yeah, a Silicon Valley is csődbe ment. Then just this morning we saw Signature Bank was a Signature Bank és ugyanúgy also taken over. We have First Republic Bank that's going down right now. És most a First Republic Bank is bajba van. And basically we have all of the banking stocks were halted today. What does that? És ugye ezt tudnotok kell, hogy ez pénteki napon történt, amikor ezek mind bejelentették. Az összes banki részvényt Amerikába leállították a kereskedést a részvényekkel. That means that you can't trade them on the New York Stock Exchange, whatever, because... Ez mit jelent? Az, hogy nem bírod eladni a részvényeidet. They've just stopped them. You can't trade them because they're falling. Mert tudják, hogy zuhannak, mint a kő. So fast. They don't want all the short sellers piling in. És nem akarják, ugye, hogy mi történjen, hogy a shortosok, akik még beugranak erre a vonatra, hogy még jobban benyomják, tehát és még jobban lezuhanjanak a részvények árai a banki szektornak. And running all these banks into the ground. Yeah, capitalism at its finest. Igen, azt mondja, kapitalizmus a saját fényébe. I'm joking. Socialism at its finest. Tehát ez nem kapitalizmus, ez szocializmus. That's the way we do it, but that's exactly what happened. Let's keep going. All right. Now, part of the problem, this is a big problem, so it's going to take a while, but part of the problem is that we had mass influx of deposit. Tehát ugye mi a probléma, a fő probléma, hogy nagyon sok volt a depozit a bankokban. And so, through the pandemic, the government, the Fed, the Treasury printed trillions of dollars. Ugye nagyon sok pénzt, tehát billió és billió dollárokat nyomtattak. And all that money went into the system, and so the banking deposits grew. They grew from 61 billion. És a depozitok, ugye a letétek a bankoknál 61 milliárd dollárról 2019-ben to 189. Fölmentek egészen 189 milliárd dollárba 2021 végéig. At the end of 2021, from 60 to 190 in about 2 years. So the 2 év alatt tulajdonképpen majdnem a triplájára nőtt. deposits swelled up at the banks. But what do the banks do with this? És mit csinálnak a bankok ezzel a pénzzel, amit ott letettek az emberek? Well, they don't have it in paper cash, obviously. They put it into treasuries. Tehát ugye, mivel egyértelműen ez nem papírpénz, tehát berakták a kincstár jegyekbe. Couldn't expand their loan book fast enough. They couldn't invest it fast enough. So what? Mert ugye nem tudták olyan gyorsan kiadni, ugye befektetni ezeket a pénzeket. They do. They bought high yielding but risky securities instead. Tehát mit vettek? Magas kamatozású, rizikós
kötvényeket. These risky securities, oh yeah, those were US government bonds. És mi volt ez az a rizikós dolog, amit vettek? Hát az amerikai alap, tehát kincstárjegyek. Right? This is how bad this is going to be. We're going to dig into this in a second. Now, the irony there is that in 2008, the banks collapsed because they made risky investments into. Ugye mi történt 2008-ban? Azért mentek csődbe, mert rizikós befektetéseket csináltak a bankok. These mortgage-backed securities that Ugye ilyen ingatlan alap, tehát fedezeti alap részvényekbe fektettek. securitized, kind of packaged up. They couldn't understand what the risk was. This time they're going broke because they bought government bonds. És most tulajdonképpen ezzel az alkalom teljesen más. Most tehát államkötvényeket vettek, és ezért kerültek bajba. And we have this guy, good old Jerome Powell. És itt van ez a fickó, a Jerome Powell. He's bankrupt now. The U.S. He's bankrupt the Fed. Tehát először csődbe vitte a Fedet. He's now bankrupt the U.S. Treasury. Most már ugye a kincstárjegyet is csődbe talked viszi. about that in a video a few weeks ago. Maybe we can link that up here. Ezt már egy pár héttel ezelőtti videóban ezt is bemutattam, mi Put történt. it down in the description as well. Bankrupt the Treasury. Now he's bankrupting the banking sector. És most tulajdonképpen csődbe viszi a bankügyi egész szektorát is. Because he went on the fastest and the largest Fed hike rate increase that we've seen since 1994. És ez mi minden miatt történt? Mert a leggyorsabban és a legnagyobb kamat emelési rátákat emeltek egészen 1994 óta. With reckless abandon, just raising the rates. And we all been saying, Folyamatosan csak emeltek. look, they're going to do this until something breaks. És tudtuk, hogy ez addig megy, amíg valami nem törik össze. Something broke. The Fed's broke, Treasury's broke, and now the banks are broke. Hát összetört, tehát magyarul mind a hároman csődbe vannak. Something's broke. And basically what happened is the investments that had high interest rates got completely hammered. And És az összes olyan befektetés, ahol magas volt a kamatráta, az tulajdonképpen teljes tropába ment. long-term US Treasuries and the mortgage-backed securities got completely wrecked. Tehát a hosszú távú amerikai kincstárjegyek, ezek a fedezeti alapú értékpapírok mind tulajdonképpen csődbe And the reason mentek. why, we can see the interest rate hikes here. So basically zero. This is Tehát itt lehet látni a kamatokat, ott volt lent, ahol a piros kis kör van, az 0% in volt. 2008 they had to lower the rates. Rates Tehát ott stayed le at kellett zero. They vinni. started cranking Utána back elkezdték up to about emelni. 2019. Then the pandemic came. Had to Utána drop jött back ugye a pandémia, down, stayed flat, and now look at how és most steep lehet and nézni, fast hogy that hogyan is. emelik a You kamatokat. can see that. But what happened is, as they raised rates, the bonds sold off. És mit történt? Ahogy ők elkezdték ugye emelni a kamatokat, egyértelmű, hogy a államkötvényeket elkezdték Look at eladni. that. Look how fast those bonds sell up because they work in inverse. As the rates go up, the value of the bond goes down. Mert ugye ez egy óhatatlan dolog, ami történik, ahogy a kamat megy fölfele, a állami kötvények azok mennek le. This, all right? So as he raised those rates with reckless abandon, all those bonds became worthless. And so these Tehát mi történt? Kevesebbet értek ezek a kötvények. banks who had all this money from 60 billion to 189 billion, they put it into treasuries. És az a bankok, amit az előbb megmutattam, hogy 61 milliárdról 189 milliárdra vitték ugye a pénzt, ezt a pénzt mibe rakták? Ebbe rakták bele. Then the treasuries got worth less because És most ezek mind sokkal kevesebbet the Fed érnek. went rate hiking with reckless abandon. All right, that's the simple version. It gets a little bit deeper. Now, you Tehát ugye ez az egyszerű verziója, most kicsit belemegyünk have to mélyebben. understand with SVP specifically, they had huge security portfolios, 120 billion a portfolio in long-dated U.S. Treasury. Tehát ugye 120 milliárd dollárja volt az SVB banknak a hosszú távú amerikai They also kincstárjegyekben, had
a bunch of mortgage-backed securities. És egy csomó ugyanilyen hitel alapú befektetési They jegyekre. had way too many, well, when we say too many, much higher, almost double the percentage of their portfolio in mortgage-backed securities than what you would normally Tehát see. majdnem megduplázták azt, amit normálisan tartottak a bankok. They're taking abnormal amounts of risk. Tehát right? ugye ez egy hatalmas nagy rizikó, amit vállaltak. So the other thing that they had is that because they were in these treasuries, the long-dated treasuries and the mortgage-backed securities, every 1% rise in the Fed raising rate És mivel a pénz ott volt bent, minden egyes 1% emelés a Fednek, ugye az alapkamatnak, SVP was losing $5.5 billion. az SVB bank 5,66 milliárd dollárt veszít. Rates rose 450 basis points in 2022. 2022-ben 450 bázispontot emelkedett, tehát 4,5%-ot. Last year. So SVP had $25 billion in unrealized losses. Ami azt jelenti, hogy a bank 25,47 milliárd dollár nem realizált vesztesége volt. Now, I say unrealized because those bonds don't get marked to market every day. És ezt azért mondom, hogy nem realizált, mert ugye ezek a kötvények nap mint nap mennek ki a piacra. Value is going down. It's an unrealized loss, but they haven't sold it yet. Remember, you don't lose until you sell. You also don't make till you sell either. És ugye addig nem veszíted, amíg el nem adod. So they hadn't realized those losses yet. But the problem was, És ugye addig nem realizálták ezt a at veszteséget. some point, people might actually want to get their money out. De eljött egy olyan pillanat, amikor az emberek azt mondták, hogy hát kérjük a We'll get to pénzünket. that in a second. But what they did, hedge funds are called hedge funds because they hedge their risk. Banks should also hedge their risk. If you run a business and you have money in the bank, savings, you need to be managing that and you have to hedge your risk with that. Tehát ugye a lényege mindig a rizikónak kezelni kell. Tehát ugye a kezelt rizikónak kell lennie. And they didn't do that. They had És ezt nem tették meg. 91 billion of US treasuries and mortgage-backed securities, and they had no hedges. És nem volt ugye kezelése. Tehát eznek az összes rizikónak nem kezelték, tehát nem volt valami, amit ellen tudott súlyozni ennek a rizikónak. What you do when you have a large amount of money is you offset or you hedge that interest rate risk because different treasuries have different maturities and they have different interest rates. És ugye hát egyértelmű, minden egyes kincstárjegynek megvan a különböző határideje, mikor jár le, vagy mikortól indul, és mindegyiket külön kell They had kezelni. no hedges. They had no swaps. They had no swapped options. Tehát nem volt nekik swap opció egyáltalán, ugye, hogy megfordítsák a saját érdekük irányába. Nothing. It was complete lack of all risk management. Tehát tulajdonképpen semmilyen rizikómenedzsment nem volt ezen. And so the reason why I wasn't really for a bank bailout is because it was gross negligence. It was Tehát ez tulajdonképpen azt lehet mondani, mint amikor valaki elkövet valamilyen, mondjuk rá egy mérnök épít egy hidat, és nem jó tervezi meg, tehát ugye a gondtalanság. Tehát itt gondtalanságból elkövetett dolgok történtek a bankoknál. potentially fraudulent at some point. They had zero risk management at all, and that's what caused them to fail. Now, És ez okozta a bankoknak, ugye, hogy tulajdonképpen mivel majdnem semmi rizikóval nem foglalkoztak, ezért what about the csődöltek poor be. depositors? Well, I mean, maybe they should have looked at who was running the bank, and if they had proper risk management, how do you do that? That could be difficult, so maybe you should manage your risk a little bit better, such as breaking your money into smaller accounts, different banks. Tehát lehet, hogy másképp kellett volna kezelni, kisebb bankokba betenni a pénzeket, porlasztani, stb. Things like that, bigger banks. And we're going to talk about small banks and big banks in a second. De beszélni fogok még a kis bankokról, még a nagy bankokról. But the problem that really put this into a tailspin, because remember, they lost all that money on treasuries, but it was unrealized losses. Tehát ugye elvesztették ezt a pénzt ugye a kincstárjegyeken, de ez még nem volt realizált veszteség. Deposits started drying up.
What happened is, of course, because the Fed is raising rates so fast, he's És ugye azok a depozitok is elkezdtek kiszáradni, trying to crush demand, so asset prices are plunging down. úgyhogy az értékek a eszközöknek elkezdtek esni. As that started happening, this was Silicon Valley Bank. So these are all the big tech startups in Silicon Valley. They have lots of money in the bank, but the tech sector is the one that's gotten completely hammered. So És tulajdonképpen pont a tech szektor, ugye, ami a Silicon Valley Banknak a pénze volt benne, ők voltak azok, akik bajba they've been kerültek, pulling lots of money out. They need that money to keep paying the bills, but they haven't been getting more money in. és ugye ki kellett fizetni mindent, tehát ugye a tech szektorban mindent ki kellett fizetni, de nem jött be újabb pénz. Like a Ponzi, Tehát az szoros értelemben így működik a Ponzi rendszer. the bank, sort of like a Ponzi, was not getting enough money in, Tehát ugye a bankok úgy működnek, mint egy Ponzi rendszer, tehát nem volt elegendő pénz, ami bejött, nem lehetett kifizetni azokat, amiket ki kellett cover fizetni. the deposits going out. The tech firms, the VCs started removing their deposits. És a nagy igazgatók elkezdték kiszedni a saját pénzüket, persze menekültek ugye a patkányok a süllyedő hajóról. More money out there putting in. And the other problem, this is really big, and this is something I'm going to advise you on, we'll talk about this towards the end, but there's a flight to attractive 5% short-term T-bills. So you're És volt egy olyan rész is, ami egy ilyen vonzó 5%-os T-bill, ugye Amerikában van egy ilyen fajta befektetés is, ezekbe rakták át the a bank pénzt. is paying you 0% interest to keep your money in the bank. But the government will give you 5% to put it into T-bills directly. Tehát ugye a bank 0%-ot ad, hogy te ott tartsad a pénzedet, de a kormány az meg ad neked 5%-ot, hogy ezekbe a papírokba tartsa pénzt. So a lot of people are doing that. The Úgyhogy banks nagyon sokan ezt tették. aren't offering to you, I'll move to treasuries, I'm doing that. And so between them spending more than they're receiving back in, and people are just taking their money out, putting into Bitcoin, putting into gold, És ugye emberek elkezdték kivenni a pénzt, berakni a bitcoinba, aranyba, putting it directly into treasuries, és ezekbe a kincstárjegyekbe, banks are losing lots of money. és a They're bankok facing elkezdtek veszíteni csomó pénzt. way more outflows of deposits Tehát sokkal több volt a kimenete a pénznek, mint a befolyása. they were receiving in. The Ponzi was drying up. Úgyhogy a Ponzi rendszer kezdett kiszáradni. And what this did is it caused a bank run. És ez mit okozott? Hát ugye, amikor megrohanják az emberek a Bank run. bankokat. People wanted their money. On Tuesday, Mert az emberek akarják a pénzüket. SVP announced that they had sold 21 billion of their available for sale securities and lost $2 billion. És kedden bejelentették, hogy eladták 21 milliárdnyi saját ilyen kincstárjegyet, és ezzel tulajdonképpen elvesztettek 2 milliárd dollárt. So people wanted their money from the bank. SVP didn't have it in cash. They were Tehát az emberek akarták a pénzt a bankból, neki nem volt készpénze, forced to sell their treasuries. Remember, úgyhogy rá volt kényszerítve, hogy eladja a kincstárjegyeket. we're an unrealized loss. But Ugye, emlékezték? Az elején azt mondtam, hogy ez még nem volt realizált veszteség. because they were forced to sell them De mivel most rálettek kényszerülve, hogy eladják, to pay the depositors, hogy kifizessék azokat az embereket, akik ott álltak sorba a pénzét, the losses became realized. akkor onnantól kezdve már realizált veszteség volt. Almost $2 billion. So what are they going to do? Well, we got to pay the people. So they announced that they are going to go raise money. We're going to go Tehát ugye, és mit jelentettek be? Hát mivel elvesztették most az emberek már 1,8 milliárd dollárját, hát akkor úgy döntöttek, hogy beszednek újabb pénzeket, kiadnak újabb valamilyen ugye kincstári jegyeket, vagy bármit, ugye, amivel újabb pénzbe vonnák, raise 2.25 billion to offset this 1.8 hogy billion ugye fedezze azt a veszteséget, amit ott konkrétan már megtörtént. loss that we have. But then nobody wanted to loan them money. És senki nem akart nekik adni kölcsönpénzt. Why would they? They Miért is adnának nekik? were insolvent. They didn't want to do that. Surprise, surprise. Investors didn't want to do that.
Peter Thiel put out a message that, hey, all the portfolio companies that I manage, everyone should get their Kijött a hír, ugye, hogy persze nem fogják kiadni, pánik elindult, és az emberek megrohanták money a out of the bankokat. bank. And once people started hearing that I should get my money out of the bank, then you want to be the first one to get your money out of the bank. Ugye amikor hallasz egy ilyet, hogy azért jó lenne, ha ebbe a bankból kivennéd a pénzt, akkor a lényeg, hogy te neked kéne ott lenni elsőnek a sorba, hogy valamit kapjál. Not the last one, És nem a sor végén as állni. they found out the hard way. All right, this is what happens. Now, this is what happened in Silvergate. This is what happened in all the banks. They all had their money in long-term treasuries. Tehát ugye mindegyik banknál tulajdonképpen ugyanezt They történt. all lost money because the Fed raised the rate so high. Tehát mindegyik azért bukott pénzt, mert a Fed túl magasra vitte a And kamatot. as soon as investors go, shoot, I should probably get my money out before I lose it, it creates a run on the bank. They don't. És ugye, mivel az emberek ki akarták venni a pénzt, megtörtént ugye a bankoknak a lerohanása. Have it. Now, this is a new phenomenon. It's not a new phenomenon. We've had run-on banks since before the Federal Reserve, since the free banking era. But we're in a new paradigm now. Tehát ugye a történelemben is sokszor megtörtént az, hogy az emberek megrohanták a bankokat, de most ebben a digitális világban egy új dolog történik. We're in something called the digital age. And in the digital age, things move really, really fast. Tehát a digitális korban igazából a dolgok nagyon gyorsan történnek. What kind of things move fast? Well, it spreads like wildfire thanks to something called social media. Hát azért tud a pánik elindulni nagyon gyorsan, mert ott van ugye a közösségi média. All right, so in the past, in the 1930s or in the 1800s when we had runs on the bank, you might hear about it, very, very slowly. Tehát a 30-as években lehet, hogy valahol valakitől valamit hallottál, tehát a hírek nagyon lassan And you terjedtek, go to the bank, stand in line and get your cash és out. akkor elkezdtek az emberek ott sorba állni, hogy jobbá, te neked is ott van a pénzed, és akkor we have így something ment, called social media. tehát szájról szájra. So as soon as somebody posts about it, especially something like losing your money, it spreads like wildfire. De itt meg mi volt? Egy valaki kiposztolt valamit, hogy hoppá, nem kapom meg a pénzemet a banktól, mint a tűz Everybody hears szétterjed. that, but even more importantly, we're also in the digital age. We're in the digital age of banking. So in the old És ugye még ami fontosabb, nem csak, hogy a digitális kort éljük, hanem a bankolási digitális kort is éljük. days, the 1930s, the 1800s, maybe I hear about it, maybe I don't. Maybe I can get to a bank, maybe I can't. I have to stand in line at the bank, and then I have to try to pull up my money. Tehát ugye a 30-as években lehet, hogy ott kellett volna valóban állnom a sorba, és kivennem a In pénzt. the digital age, all I got to do is see a post on Twitter, De a digitális korban megláttam a posztot a Twitteren, open up my app, my banking app, kinyitom a bankolási appomat, and do a wire transfer, és átutalom a pénzemet transfer the money right out of that bank into another bank. egy másik bankba. I can transfer that money right out of the bank into Bitcoin, Vagy át tudom utalni és bitcoint venni, gold, whatever I want to do. vagy azt csinálom, amit akarok. Instantly, I can see the Szinte azonnal. message, I can transfer the money out Tehát instantly. meglátom a üzenetet, puff, már meg is They csináltam. can't handle that. És ezt egyszerűen a bank nem tudta Banks kezelni. aren't equipped for that because they do something called, well, it used to be fractional reserve banking, meaning they only had a fraction of the reserves in the bank. Now there's no reserve banking, so they have Tehát ugye eddig frakcionális bankolás volt a világon, tehát magyarul a frakciója létezett a pénznek annak, amit ők csinálnak, de most már semmi nincs, tehát ugye semmiük nincs, annyi pénzt adhatnak ki, amennyit akarnak igazából, és ezért van a probléma. they don't have the reserves. So Mert nincsenek tartalékok. Tehát ugye eddig minden banknak kellett, hogy legyen tartaléka. Most nulla a tartalék, tehát semmi. if 1% of the people want to go pull their money out of the bank, Tehát, hogyha csak 1%-a az embernek ki akarja venni a pénzét a they bankból, don't have it. a banknak nincs meg ez a pénz. They don't have it. We can see that total deposit call of 42 billion on Wednesday Tehát ugye a visszahívás csak szerdán 42 milliárd dollár volt, was roughly a quarter of its ami 170 körülbelül a negyede a bázisnak, ugye, ami 173 milliárd. billion deposit base. They didn't have the money. And so then it went into FDIC receivership. So now the FDIC is going to have to sort this out.
És ugye az FDIC, tehát tulajdonképpen kellett, hogy átnézze a könyveket, hogy most mi van. What they announced this morning as of this week És mit jelentettek be ma reggel, vagyis ugye ennek a hétnek az is elején, that the Fed is going to make all the depositors whole. hogy a Fed az összes embert, aki bent tartotta a pénzt, azt majd menteni Whether they fogja. had FDIC insurance or not, Attól függetlenül, hogy mit dönt a FDIC. so the depositors are going to be okay. Úgyhogy a letétesek azok rendben The lesznek, bank is going to go under. Now, de a bank az megy a csődbe. what does this mean? De hát mit jelent ez? We're going to break that down in a second. Na, ezt majd mindjárt megmutatom, hogy ez mit jelent. Okay, now like I was saying, this is all the banks. Now this isn't just És azt mondja, ez mindegyik bankra vonatkozik. the banks that went under. Tehát most nem csak azok a bankok, amelyek most bármilyen oknál fogva csődbe mentek, This is all the banks. ez az összes bankra This is the vonatkozik. entire banking sector. It's even bigger than the banking sector. I'm going to show you that. És még sokkal nagyobb is, mint maga a bankolási But szektor. basically, all banks are underwater. Post Great Financial Crash, Tehát igazából szinte az összes bank bajban van. since 2008, post Great Financial Crash, they had this very high these reserve requirements to hold U.S. Treasuries. Tehát még azelőtt kellett, ugye nagyon magas volt az elvárás, hogy tartsanak ezekből a We tartalékokból. require U.S. Treasuries for the banks to hold them, and they've had their worst year ever. És ugye a legrosszabb évük volt most, 2022 saw the 2022, worst year for stocks and bonds in tehát a legrosszabb év a részvényeknek és ezeknek a állampapíroknak. 50 years. So, post GFC, we forced the banks to hold all these, and then they did horrible, thanks to the És ugye nekik tartaniuk kellett ezeket. Fed raising rates with reckless. És ugye mi történt, ahogy az előbb mondtam, ugye emelték a kamatokat, és bajba hozták ezeket a papírokat. Abandoned. We saw 650 billion in unrealized losses within the banking sector. Úgyhogy az egész bankolási szektorban 650 milliárd ilyen nem realizált veszteség csücsül. 650 billion lost because the Fed raising rates. $210 billion was lost at the big four banks. És a 4 legnagyobb banknál összesen 210 milliárd dollár. Alone. And this is a complete FDIC nightmare. És ez magának ennek a FDIC-nak tulajdonképpen, ami a depozitoknak a garanciáját fedezi, ez egy rémálom számára. They never want to think about it because the FDIC has only 128 billion. És miért rémálom? Mert ennek a biztosító alapnak csak 128 milliárd dollárja van. In reserves. Now, I did a video talking about this and giving you Csináltam én már videót, ahol külön erről down clips beszéltem. of video of what the FDIC meeting actually said. Maybe we can link that FDIC video up here. We'll put it in the notes down below as well. But we can see these unrealized losses right here, how bad És ott lehet látni ezeket a nem realizált veszteségeket, hogy milyen rosszul néz ki. they are. To put it a different way, here's the big four banks right here. The big four are Bank of America, JP Morgan, Citibank, and Wells Itt Fargo. vannak a Bank of America, JP Morgan, Citi és a Wells Fargo. And look how much money they've been losing right here. És nézzétek Thanks meg to the ott, hogy Fed mennyi with pénzt reckless abandon veszítenek. that was going to continue to raise rates until something broke. And here we are. És Now ugye we a can Fed addig see emel this is kamatokat, amíg small valami bank reserves össze nem right törik. here. But look how far these small bank reserves have gone. Tehát ez So a if you kis have your money at a bankoknak a tartaléka. Tehát a kis bankok tartaléknak nézzétek meg milyen kicsire small csökken. bank, there's a good chance it could have a big problem. Úgyhogy ha neked a pénzed egy kisebb bankban van, akkor lehet, hogy bajba vagy. If you're going to watch this video, you're probably going to go get your money out of that small bank, which is going to cause an even bigger problem for them. És ha megnézed ezt a videót, lehet, hogy elmész és kiveszed a pénzt ebből a kis bankból, és még nagyobb problémát fogsz okozni neki. And it's a downward spiral. És ez egy spirál, ami csak lefele megy. Now, this isn't just small banks. These are the large bank reserves. So we És ugye ott lehet látni a kék grafikon
az a nagy bankoknak ugyanúgy a tartalékai, azoknak is ugye folyamatosan You can see csökken. how far they've fallen off as well. Big banks have fallen off, small banks are off of a cliff, almost down at zero. Tehát a kis bankoknál majdnem nullán. Right there, right? This is a really big deal. And as I said, the FDIC insurance, while their balance has been growing to a És attól függetlenül, hogy az FDIC-nek, ennek a tartalék alapnak, ugye a biztosító alapnak az összeg évről évre növekszik, 128 billion, they have a fraction. They have like one. de ez csak egy töredéke annak, ami ha baj beindul, hogy amit tudnak Out of, fedezni. every $17 they're supposed to have reserved. And if you think this is just the small banks or just the big banks, És hogyha azt gondoljátok, hogy ugye itt csak a kis bankok meg a nagy bankok vannak I'll bajba, show you this chart. akkor megmutatom nektek ezt a grafikont. Fed that's supposed to backstop. Tehát ez a Fednek a grafikonja. Tehát a Fed, amelynek tulajdonképpen garantálnia kéne ezeket a dolgokat. All the banks. So Tehát ami meg kell, hogy mentse az összes you think bankot. it's bad for small banks, big banks? What about the Fed's backstop? This is the amount of money that they make that Tehát they ez az a mennyiség pénz, amit ők to csinálnak. the treasury, so they have to give the treasury any profit that they make. Ők ezt mindig a kincstárba ugye be kell, hogy rakják, hogy profitot generáljon. And look at that. És nézzétek meg ezt. It actually goes off the chart right there. Tehát ugye igazából a még lejjebb lenne, tehát már kiment a chartról ez a So grafikon. this is not small banks, it's not about big banks, this is all the banks, and this is the Fed as well. És ez együtt azt mondja a kicsi, a nagy bankok, a Feddel együtt. That's how big this is going to be. All right. Úgyhogy Now, ennyire nagy a baj. banking activity has basically ground to a halt. Tell something. Úgyhogy tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy Amerikában a bankolási aktivitás szinte megállt. Breaks. Here we are. Over 30 bank stocks were halted, like I said, in Úgyhogy a több mint 30 banknak a részvényeivel nem trading. You kereskednek, can't even trade them anymore because they've been plummeting so fast. mert csak zuhannak, hogyha megnyitják a kereskedést. Bank reserves are dangerously low for some of the small banks. They're A bankügyi, tehát ugye rezervek, tehát ugye a tartalékok azok vészesen alacsony szinten almost vannak, to zero. All right, because the Fed's been tightening, trying to take the money out of the system. mert a Fed ugye szigorít és ki akarja venni a pénzt a rendszerből. Congratulations. Hát gratulálok, sok sikert hozzá. Interbank lending, which happens back and forth between banks, has completely frozen up. És tulajdonképpen az egymás közti ugye hitelezés, az szinte azt lehet mondani, hogy teljesen lefagyott. Right? That's a big problem. We can see the amount of reserves here, small banks to big banks. Either way, they're both very low. The Úgyhogy interbank funding, ezek a tartalékok a kicsi és a nagy bankoknak, ami elég kicsik. how fast this has risen. It was going down, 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 and then look at that. Whoa. Tehát ez a rizikó, tehát a pénzkiadási rizikó fölment az Put egekbe. this into perspective. Here's the pandemic. Ez volt ottan ugye, amikor volt a pandémia, Basically in the same level, és szinte ugyanarra a szintre jutottunk. right? We're basically in the same place. And as I said, you can just see here from the Bloomberg terminal, this is a list of all the bank stocks that were just completely traded. És itt vannak a részvények, lista a részvényeknek, ami tulajdonképpen mindegyiket I'm leállított. sorry, halting trading. They don't want you trading that. Now, not game over yet, because the Tehát még mindig nincs vége a Fed's játéknak, like a magician. mert ugye a Fed az egy varázsló, Continually can pull new tricks out of their hat. tehát állandóan újabb trükköket szed ki a This is kalapból, why economists that I respect, like Harry Dent, ezért az olyan ekonomistákat, mint a Harry Dent, akit én tisztelek, his analysis is amazing, and az analízisa az fantasztikus, it's factually correct. But what he's been wrong about, sorry, és ami jó, de tehát jók a munkái, de amiben téved, és elnézést kérek tőle, Harry, is that hasn't been able to see all the tricks that the Fed has. tehát ő nem látta az összes trükköt, ami a Fednek megvan. Has up their sleeve. Right? This is why I know what's inevitable. I know what's coming. Úgyhogy én tudom, hogy mi az, ami óhatatlanul meg fog történni, Timing is very difficult. All right. csak az időzítést nehéz eltalálni. The Fed basically opened up its direct lending facility to help the banks.
Úgyhogy most kinyitott egy direct lending részleget, hogy megmentse a Now, will bankokat. this work? Let's take a look. What we do know is that they have opened this up. Here it says Federal Reserve announces emergency lending facility to shore up the banks. But how does the Fed that's insolvent shore up? De magyarázza el nekem valaki, hogy fogja a Fed, amely insolvent, tehát ugye fizetésképtelen, megmenteni a bankokat, Banks that are insolvent. amelyek ugyanúgy fizetésképtelenek. It's going to be interesting. We're going to take a look at Hát that. ez érdekes. Let me show you what this is. So basically, per the Federal Reserve's own website, right here, Itt van a Fednek az ő saját press weboldaljuk, release, through the creation of a new bank term funding program. tehát kreálni fognak egy új terminológiai, tehát funding, ugye, amikor tőkesítési programot, Bank term funding program, a BTFD. és már adtak ugye rövidítést, BTFD-nek hívják, They offered loans up to 1 year in length to bank. magyarul kölcsönt fognak adni 1 évre a bankoknak. And so basically what they're doing is these assets will be valued at par. So they said, hey, the Fed said, hey, banks, we forced you to buy all these treasuries. Úgyhogy rá lettünk kényszerülve, hogy tőletek megvegyük ezeket a kincstárjegyeket, And so we know that it's not worth as much as you paid for it because és tudjuk, hogy nem annyit értek, ugye, mint amennyit annak idején fizettetek érte. we raised with reckless abandon. So here's what we're going to do. We're going to take those as collateral És akkor fogjuk ezeket, mint egy biztosíték, and give you the full amount of payment. So és kiadjuk a teljes pénzt, amivel ti tartoztok. you bought it at $1. It's only worth 80 cents today. Azt mondja, megvettétek $1, most csak 80 centet ér, No worries. We're going to give you the dollar, de nem gond, majd mi odaadjuk az $1. right? So we're going to give it back to you at par what you paid for it. Here's the problem. De itt a probléma. One, they're insolvent, but most importantly, it's only for up to a year. Hát a probléma ott kezdődik, hogy ez csak 1 évre van. What happens after the year? És akkor mi történik 1 év után? Is this going to magically go away? Az csak úgy mágikusan el fog tűnni? Well, maybe, Lehet. might, if they go back into a massive easy money printing program. Csak akkor, hogyha visszatérnek mihez? A jó kis pénznyomtatáshoz, Drive the value of those bonds back up, maybe. és fölnyomják valahogy megint ezeknek a kötvényeknek, vagyis a kincstárjegyeknek az árát. Maybe they could roll it over. We don't know how many magic tricks they have up their sleeve. Szóval nem tudjuk, hogy mennyi ilyen mágikus, vagyis varázs trükkjük van a ingújukba. But basically, it's a bailout, right? De tulajdonképpen ez nem más, mint tulajdonképpen egy bank kisegítés. Bailout, that's what they're doing. And it's easing. This is monetary easing that's És ez egy pénzügyi könnyítés. happening. 650 billion in unrealized losses. The banks can basically just erase their losses. This is like És így tulajdonképpen a bankok tulajdonképpen csak így letörlik a veszteségeiket, check. So és kapnak helyette egy csekket a Fedtől. this is massive easing. And if you don't know what I mean by easing, És hogyha nem tudjátok, ez mit jelent, hogy a bankügyi, vagyis pénzügyi könnyítés, I mean it's money printing. az pénznyomtatást jelent. Money printer go burr. That's what basically I'm Tehát talking már about. megint az lesz, hogy a nyomtatók mennek úgy, hogy brrr. New money is being created if the banks want it, right? Making them par, making them whole. It saves the banks by letting them start a square one, starting back at square one. Tehát tulajdonképpen ezzel megmentik a bankokat, de igazából a fundamentum, vagyis az alap az ugyanúgy megmarad, tehát továbbra is bajba Which lesznek. means there's no lessons learned. That's the thing Vagyis magyarul semmit nem tanultak. with capitalism. Capitalism is, hey, you make a risky bet, Tehát ugye, tudjátok mi a kapitalizmus? A kapitalizmus az, hogyha te rizikótál valamit, és rosszul ítélted meg a dolgokat, you lose your money. akkor Next time you elveszítetted don't a make pénzedet. that risky bet again. But every time we bail these people out, De minden alkalommal, amikor a Fed ezeket a rossz döntéseket úgymond kimenti, no lessons get learned, az azt jelenti, hogy azok, a bankok nem tanulnak semmit belőle. which makes them only become a worse offender Ami azt jelenti, hogy legközelebb még rosszabb dolgot csinálnak, mert nem tanultak belőle over and semmit. over and over.
It pushes more money into money creation. Úgyhogy még több pénzt fognak létrehozni, Creation driving inflation onto everyone else. és azt az inflációt mindenbe bele fogják vinni. Fed's going to make all these banks whole, all these depositors whole. It's good for those depositors. Azt mondja, majd a Fed megmenti a bankokat és a depozitorokat, Silicon Valley, nekik az jó lesz a Silicon Valley-nek, all those big rich people in Silicon a jó kis, mind gazdag ember ottan a Kaliforniában, Valley. Good for them. az nekik jó lesz, But you and I, we have to de te meg én, suffer from inflation. That means higher mi szenvedni fogunk megint az inflációtól. prices. That means your dollars Tehát don't mindennek menni fog az ára, és a te dollárodnak a vásárló value ereje as many csökkenni things. fog. And basically what it does is it kicks the can down the Tehát road. ez az angolban ugye a kicking the can down the road, tehát ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen a konzervot rugdossák lefele az úton, ugye, amíg újra oda nem érnek, és újra bele nem kell rúgni. Now, this isn't just bad for you and I suffering from inflation. This is bad from a lot of reasons. This is now the És nem csak nekünk lesz ez rossz az inflációban, ez rossz lesz másik szempontból is. credit worthiness. Ugye van az, hogy ugye egy államnak a hitel megbecsülése, tehát van egy ilyen index, ami a világon van, tehát hogy mondtam Magyarországon ekkora, hogy biztosan visszafizetik, vagy nem fizetik, Amerikának eddig mindig szinte a legjobb volt. Of the United States government. What we can see here is the United States government historical range of credit worthiness used to be about here. Tehát ugye lehet látni, hogy történelmileg, ott ahol a piros pont van, ott volt ugye ez a megbízhatósága, And now it's all the way down here, és most teljesen ott van a végén. which makes it worse than almost all these other countries. Tehát ami tulajdonképpen azt mutatja, hogy itt nem tudom, látjátok-e, még a Görögországtól is rosszabb. Tehát nem tudom, látjátok itt az országokat, Anglia, Franciaország, Németország, Olaszország, Spanyolország, Portugália, Svédország, Hollandia, Svájc, Görögország. Még a Görögországnál is rosszabb. United States government, a full faith and credit of the United States government. Tehát a teljes hitelessége a Egyesült Államok fizető képességére lent van. Certainly isn't what it used to be, and this money printer go Burr És has ez a pénznyomtatás, amit most csinálnak, mit okoz? lit up financial assets. Now, Lehet látni, hogy a pénz elkezdett menekülni, these are all banks. azok that are red pirosban down here. mind The a banks are going bankok, down. azok They're all mennek broke. le, But all the other assets de are going through the roof részvényeket because, again, kezdték money vásárolni. printer going Burr. I've been telling you it's coming. És ugye mondtam, hogy ez fog következni, újra el fogják kezdeni nyomtatni a pénzt, There's no other way around it. mert nincs egyszerűen más megoldás. All right. Now the markets see this. The markets see easing. So the Fed's been on this warpath, raising rates. When will they pivot? When will they pivot? I've been talking about this a lot. Well, it looks like they're basically saying the Fed funds futures, so people bet on this. Hát ugye mindenki erre figyel, mindenki erre nézi, hogy ez mikor fog akkor You bekövetkezni. can see where this is at. They said they're pricing in either no more rate hikes or maybe És most már a Fed ugye azt mondták, hogy márciusban még lehet, hogy talán egy utolsó kamatemelés lesz. one more. That's what the market's saying right now. Hát ezt mondja a piac, ugye a piac ezt ítélte meg. And they're saying there's an 87% chance És azt mondják, hogy 87% esélye van arra, that we'll be back, 87.6, almost 88% chance that we'll be easing again this year, hogy lesz még egy ilyen pénzügyi könnyítés ebben az évben. 2023. Right? So that's what the betting markets are telling Tehát us. ez az, that amire no- a piac úgymond or fogad. maybe one more or no more rate hike. Tehát lehet, hogy egy vagy több nem lesz kamatemelés. And we'll be back to printing, easing money És vissza fogunk térni a by the end of the year. pénznyomtatáshoz. Of course, we're already printing. We're Tehát persze, hogy már most is nyomtatják already folyamatosan. easing money. You can see it all in this chart right here. This kind of tells you everything. This is a list of all the bank stocks that have been halted. Ezek a lista azoknak a bankoknak, amelyeknél megállították ugye a Can't trade kereskedést. them anymore. And this is all the cryptocurrencies
that are going through the roof. They're all És itt vannak a kriptovaluták, ami a plafonon már átmentek, és repesztenek fölfele. Bitcoin's up 20%, Ethereum's up 15%, etc. Bank stocks down. Tehát a bankügyi részvények le, a kriptovaluták fel. Cryptocurrency up. People realize I better put my money into something else. Tehát az emberek rájöttek, hogy lehet, hogy jobb lesz, hogyha valami másba teszem a pénzem. Of course, you can see Bitcoin surging like that. I'm reminded of this quote here. I use it quite often. Ludwig von Mises, the father of the Austrian School of Economics, he calls it the... Sokszor eszembe jut ez a mondás, ugye az egyik osztrák gazdasági nagy szakértőnek, aki ezt a mondást mondta. Crack up boom. And then he says, and then suddenly, right? És akkor hirtelen. People still believe that prices one day will drop. Tehát az emberek hiszik azt, hogy egy nap az árfolyamok le fognak That's csökkenni. tightening. They're pulling away the liquidity. Everything's going to crash, right? És hogy minden össze fog omlani. People believe the prices one day will drop. They're waiting for this day. És várják ezt a And what napot. they do is they restrict their purchases. They're saving cash. És tulajdonképpen emiatt nem vásárolnak, tehát ugye úgymond takarékoskodnak, és készpénz van náluk. They increase their cash holding. Tehát ugye növekszik a készpénz tartalékuk. The prices are going to drop. House prices are coming down. Tehát minden menni fog le. A házaknak az árfolyama, a ingatlanoknak az árfolyama, mindennek menni fog le. Bitcoin's coming down to 10. A bitcoin le fog menni $10,000. Everything's coming down. I'm going to hold my cash. Tehát én tartani fogom a pénzemet, But then, finally, the masses wake up. de a végén végre a tömegek felébrednek. They become suddenly aware És hirtelen of rájönnek, the fact that inflation is both deliberate, rájönnek, hogy az infláció az szánt szándékkal okozzák, policy, and will go on endless. és hogy folyamatosan, végtelenül fogják ezt csinálni. So, would you say that inflation is both deliberate and will go on endlessly? Tehát te azt gondolod, hogy az infláció szánt szándéka van okozva, és hogy örökké fogják csinálni? Okay. Then finally, everybody is anxious to swap their money against real goods. És hirtelen mindenki át akarja váltani azt a készpénzt, amit tart, valami valós értékbe. No matter whether they need them or not. Attól függetlenül, hogy szükség van-e arra valamire, vagy nincs. So, that's what we're seeing. We're seeing gold És ezt látjuk most, ez most történik. through the roof today. Tehát a arany ár fölment a Seeing plafonig, Bitcoin through the roof a bitcoin fölment a plafonig, today because I can go on social media, see that, I can go into my bank, do a wire transfer. Miért? Mert a szociális média, vagyis a közösségi médián látom a hírt, bemegyek a bankomba, átutalom, és már meg is vettem a bitcoint. I can buy Bitcoin, smash buy it. I can buy gold. És bírok venni aranyat, bírok venni, amit akarok. People are doing. You És have ezt csinálják az emberek. no counterparty risk. If Tehát nincs köztes lévő you rizikó. hold that Bitcoin in your cold storage, Tehát, hogyha te a bitcoinodat tartod a saját cold walletodba, senki nem tud hozzáférni. and of course, it's the most scarce asset in the world. És az egész univerzumban tulajdonképpen a leghiányosabb dolog. Tehát legkevesebb van, és ez érdekes, hogy ezen sokszor elgondolkoztam, és valójában. Tehát ha valamit kigondolunk, hogy miből van a legkevesebb a bolygón, akkor az a bitcoin. World. That's what's happening. Now, there's a whole lot more to this. I am going to be updating this because this is moving. Úgyhogy tulajdonképpen elég sok dolog történik, elég gyorsan történnek a dolgok, úgyhogy én really figyelni fast. fogom, hogy mi We're van. watching this all fall down. We saw the SEC chair, Gary Gensler, put out a thing this morning saying that he's going to potentially be prosecuting people who are putting this information out. Tehát ugye a Gary Gensler azt mondta, hogy tulajdonképpen azokat az embereket, és ugye egy saját magára gondol, akik ezeket az információkat kiadják, és csinálnak erről videókat, vagy cikkeket írnak,
felelősségre fogják vonni, tehát ugye bűncselekménnyel fogják vádolni and őket. causing markets to fall even further. Mert hogy ők okozzák ugye, hogy a piac essen. I'm not going to be silenced. I'm going to De én nem fogok tell you what's hallgatni, going to happen. és én mindig el fogom mondani nektek, hogy mi Try to történik. protect your money as best I can. And Úgyhogy nem tudnak megfélemlíteni, úgyhogy majd látni fogjátok a következő show videókat you is. how to navigate this. So I'll be updating this, probably be doing one video a week, depending on how fast it's going. Of course, like I said, next week I'm going to be doing a live event, so we can do live Úgyhogy lesz Q&A, show jövő you what héten I'm ez doing about a this. élő If you want to join me, there's a link rendezvény, down amit below. tartok. Let me know. Lehet megkeresni a linket. Hát ennyit erről. Átmegyek mindjárt akkor a másikra, mert nem akarom húzni az időt, már így is elég hosszú volt. Érdekes. Bitcoin in particular, I think the value of Bitcoin has never been clearer in the A értéke a bitcoin soha nem volt tisztább, mint most. Ebbe a gazdasági környezetben, and in the current banking environment. és ebbe a bankolási környezetben. 25% of American adults, according to some research, 25%-a a felnőtt amerikaiaknak a bizonyos kutatások alapján már birtokolt bitcoint. owns Bitcoin. 300 million people around the world 300 millió ember a Földön valamilyen módon ki van téve a have bitcoinnak, exposure to Bitcoin or have used Bitcoin. vagy használta már a bitcoint, In the face of a banking system in crisis, not just in America, but around the world, plus a collapsing financial system in general, the value of Bitcoin has never been clearer. tehát ugye azt mondták, hogy soha So nem much so, tisztább. the former CTO of És most figyeljétek ezt, ezért csinálom ezt, hogy ezt lássátok. Ezt most nem azért mutatom meg, hogy te holnap add el a házadat, a gyerekeket, a szüleidet, és rohanjál bitcoint venni. Nem vagyok pénzügyi tanácsadó, még nekem is meg kell emésztenem a hírt, bár egyre több helyről csak ezt hallom, de szeretném, ha ezt tudnátok. Ez a Coinbase-nek, ugye a második világ legnagyobb tőzsdének, kriptotőzsdének, ugye a Coinbase-nek a volt igazgatója, tehát most már nem igazgató, de a volt igazgatója, tehát ő volt a Coinbase-nek az igazgatója, és hallgassátok meg, hogy mi történt. Coinbase is making two $1 million bets. 1 millió dolláros fogadást akar kötni, Bitcoin hits $1 million hogy a bitcoin 1 millió dollárt fog érni a következő 90 napban. in the next 90 days is the claim. Bitcoin hits $1 million in the next 90 days. Tehát is a the következő claim. 90 napban. Before we get to that, if Bitcoin is going to continue to grow, how do we convince someone who looks at all the FTX fraud, the Tehát ha a bitcoin el is tovább is folytatja, és az ár emelkedik, hogy lehet azokat az embereket, akik látták ugye ezt a sok csalást, a Sam Bankman-Friedet, az FTX bedőlést, a Terra Luna bedőlést, Celsius Network, Sam tehát Bankman-Fried hogy lehet meggyőzni az embereket, hogy mégis biztonságban van a pénzük a kriptóban. fraud? How do we convince those people who look at that and are nervous? How do we convince those people to get into Bitcoin? I But if think these Bitcoin's going to numbers continue to again. grow, let me just jump in there. If És itt van a hölgy, már mindjárt válaszolni Bitcoin's fog going to erre continue is. to grow, how do you convince people who are out there who saw the FTX headline, see the meltdown, they see Sam Bankman-Fried on an island somewhere with billions of dollars, it all looks very scary. How do you convince those people who aren't in Bitcoin now to jump in? That's what you need for growth, right? Tehát ugye az előbb erről beszéltünk, tehát ugyanezt kérdezte az úr. Well, look, Sam Bankman-Fried is not Bitcoin, and Tehát először is a Sam Bankman-Fried, ő nem a bitcoin. vice versa. That's very És ugyanúgy fordítva sem. important to distinguish. Many industries have had bad actors. Tehát nagyon sok iparágban voltak csalók és rossz szereplők. Whether it's tech, whether it's pharma. Teljesen mindegy, hogy ez farmában volt, vagy technológiai This is not a szektorban, problem that's unique to crypto. és ez nem egyedülálló csak a And kriptóban. again, there are many different ways to get exposure to the crypto space. Tehát ugye az embereknek nagyon sok módja van, hogy kitegyék magukat a kriptónak. Coinbase is a regulated, publicly listed
listed company. Ugye maga a Coinbase egy teljesen regulált, tőzsdén lévő cég, amely hivatalosan foglalkozik a My kriptovalutákkal. company, CoinShares, is a publicly listed, regulated CoinShare, ami az én cégem, tehát a hölgy a CoinShare-nek a tulajdonosa, company that provides transparency. So amelyek mi mindig transzparensek vagyunk, és mindent megmutatjuk a saját again, klienseinknek. there are a lot of choices, a lot of different ways for people to get exposure, and I Tehát nagyon sok módja van annak, hogy az emberek kitegyék magukat a kriptovalutáknak. want to make it clear, one person does not represent our industry. Bitcoin Tehát ugye leszeretném szögezni, hogy az az egy személy nem képviseli az egész iparágat. has no leaders, has no A bitcoinnak nincs vezetője, rulers, and there are a lot of different nincs rendszere, ami felügyeli az egész hálózat felügyelő ways that rendszer. people can interact with it. It's going to take time. I don't Kelleni fog idő, disagree with you. úgyhogy teljesen nem értek egyet önökkel. We just need to let things take their course, and I don't think there is a rallying cry. It's people learning, getting Tehát interested, az emberek tanulnak, egyre többen megtanulják, hogy miről is van szó, and then taking the risk and jumping into Bitcoin if és rizikót vállalnak, és ráugranak a they bitcoinra. feel it's appropriate for them. And a Let me lot get of to people Jacob. are Let me get to starting to make Jacob on that this one. choice. És egyre több ember kezdi ezt meglépni. Former Coinbase CTO makes a $2 million bet on Na most ugye Bitcoin's ez a performance fogadás over the arról next szól 90 days. tulajdonképpen, Former Coinbase Chief Technology Officer Balaji S. has made a millionaire bet on Balaji Bitcoin's price Srinivas, over the tehát next úgy hívják 90 a days, fickót. predicting Ő azt mondja, hogy a cryptocurrency's következő 90 price nap, will reach 1 tehát million van by 1 June milliót fogja 17th. elérni a The bitcoin. wager was Tehát initiated on March 17th. az ő szájába az Pseudonymous Twitter Isten user fülébe, James tehát Medlock vagy hogy kell offered to mondani. bet anyone 1 million that the United States would not experience Én 40-et mondtam, tehát én tartom a 40-et. A few hours later, the former Coinbase CTO accepted that bet. És ugye tehát ugye elfogadta a fogadást, ugye ez az úriember, aki a Coinbase-nak volt a igazgatója, proposed terms. If Bitcoin de ezekkel a feltételekkel. price fails to reach 1 million by June 17th, Tehát, hogyha a bitcoin nem éri el az $1 millió június 17-éig, Medlock will win $1 million worth of dollar-pegged stablecoin. ő akkor nyerni fog $1 millió, ugye USDC, tehát ismeritek, tehát tudjátok, akik kriptósok vagytok, hogy ez mit jelent, tehát a Coinbase-nak a stabil coinját, SDC and 1 Bitcoin. és még egy bitcoint is ad neki. Same way, if Bitcoin is worth at least 1 million by that date, then Balaji can keep the 1 Bitcoin and the 1 million in USDC. Or De ha a bitcoin eléri az $1 millió, akkor a Balázsi, akivel fogadott, meg tudja tartani azt az egy bitcoint és az $1 millió. 30-to-1 odds. As per the thread, other Twitter users helped set up a smart contract with the betting És a Twitter felhasználók azonnal csináltak is egy okos szerződést ezekkel a fogadási feltételekkel, és a úriember azt mondta, hogy egy újabb $1 millió rátesz a fogadásra, hogy bárki a világon, ha mer fogadni vele, akkor elfogadja az ő fogadását is. terms. Balaji also disclosed that he would move another 1 million in USDC for another wager on the same Úgyhogy topic. tessék, Who wants ha to te azt take a bet gondolod, on hogy this? nem I'm lesz, moving 2 lehet million fogadni vele. USDC for the bet. I will do it with Medlock and one other person. Tehát ott van The one petitions other to person, prove the bárki. point. See my next tweet. Everyone else should just go buy Bitcoin. Mindenki as it's a másnak azt much mondja, cheaper inkább azt view kéne than tennie, hogy locking vegyen one bitcoint. up for 90 days. What gives the former Coinbase CTO the confidence to Hogy make mi such adja neki ezt a teljes magabiztosságot, hogy ez meg fog történni. Well, Balaji argues that there's an impending crisis. Ő azt mondja, hogy hatalmas hiperinfláció jön. Tehát ugye itt meg kell érteni azt, hogy feltételezem, hogy ha föl is megy valójában ekkora értékre, akkor végig fogjuk nézni, amit megnéztünk már Zimbabwe-ba, volt Jugoszláviába, a Törökországba, Argentínába, Magyarország milpengők. Tehát, hogy a dollár végre eljut arra a sorsra, hogy hiperinfláció lesz, és ahogy most forintban is mindenki millió, most tulajdonképpen már majdnem,
így lehet, hogy majd dollárba is sokan milliómosok lesznek. That will lead to the devaluation of the US dollar and thus a hyperinflation scenario that would take the Bitcoin price. Jó, és akkor itt most megállok, és itt megint mindenki ugye pánikban van, nagyon sokan kérdezték, és akkor úristen, mi lesz, hogyha az amerikai dollár ugye valójában így elveszíti az értékét, meg hogy mi fog történni? Hát mi fog történni? Hát semmi, hát most gondolj bele, eddig kaptál 360 dollárt, ugye, vagyis 360 forintért kellett venned egy dollárért, lehet, hogy 1 forintért veszel 1 dollárt. Ennyi. Tehát igazából mindig mindennek megvan az értéke a bolygón, mindig az emberek eldöntik, mihez fogják ugye azt az értéket számolni. Ha ez a jövőbe a mexikói pezó lesz, akkor majd a mexikói pezóhoz. És hogy mi fog történni akkor az USDT-ben, meg minden, akkor majd máshoz fogják kötni a stabil coinokat, nem a dollárhoz. Tehát az a könnyű a kriptónak, hogy a kriptó meg tud csinálni bármit. És ugye a bankügyi rendszer a múltkori videómban kiindulva azért támadja a kriptót, mert milyen egyszerű. Én fogom ezt, nyomok 2 gombot, és már átutaltam akármennyi értéket neked, Pista bácsinak, Marika néninek a piacon, akinek csak akarok. Semmi szükségem nincs a bankokra. És ezért történik, ami történik. És ezt akartam csak, hogy lássátok, hogy érdekes dolgok történnek, figyelni kell a dolgokra, mert minden gyorsan zajlik, tehát figyelni kell mindenféleképp, de nem kell aggódni, mert kriptópiac mindig meg fogja oldani, mindig valamihez fogjuk az értéket, ami adott pillanatban az emberek számára értékes, és én nagyon bízom benne, hogy egy szép napon ez a bitcoin lesz, és minden bitcoinhoz fogjuk számolni. Nem tudom, aki emlékszik, én 7 évvel ezelőtt ezt már egyik videómban elmondtam, hogy ma még ugye azt számoljuk, hogy egy bitcoin ennyi dollár, egy bitcoin ennyi forint, egy bitcoin ennyi. A jövőben lehet, hogy majd azt fogjuk mondani, hogy a forint 0,0000143 bitcoint ér, a dollár meg 0,000 nem tudom mennyit. Tehát mindent a bitcoinhoz fogunk számolni, nem a dollárhoz. Persze, én nagyon remélem, hogy ez a jövőben meg fog történni, nem tudom, hogy meg fogja történni, de az biztos, hogy érdekes világban élünk, érdekes időket élünk, tehát szinte már azt lehet mondani, hogy biblikus időket élünk, és érdekes dolgok zajlanak a világban. Figyelni kell, hogy mi történik, reagálni kell, gyors kell lenni, és kész. És ami a legfontosabb, nem kell aggódni. Mert ha mindig csak az életed az aggódásról szól és a rettegésről, akkor azt fogod bevonzani az életedbe. Tudni kell reagálni, gyorsan csinálni, és kész, és akkor nincs semmi probléma. Hát ennyit akartam mára. Holnap jövök a következő videómba, és szerintem holnap találkozunk. Isten áldjon mindenkit, és csak óvatosan a coinok világába. Szia!